A brüsszeli Európa modell káoszhoz vezet. Egyre kevesebben dolgoznak, és egyre többen akarnak megélni munkanélkül, a közrend eltűnő félben. A migráció következményei arrafelé már kezelhetetlenek. Az adóssághegy csak nő és nő, a befektetők pedig Európából Amerikába és Ázsiába viszik a pénzeiket. A brüsszeli bürokraták kereskedés és kapcsolatépítés helyett bezárkóznának. Ahelyett, hogy felkötnék az alsó neműjüket, megsértődnek és azokra fenekednek, akik a szemükbe mondják az igazságot. 2030-ra a világ 10 legnagyobb gazdasága között nem lesz ott Anglia, és nem lesz ott Franciaország. Németország is épp, hogy befér, 10-ként. Erre nem lehet igent, csak nemet lehet mondani. Nem akarunk Sorosék adós rabszolgái, nem akarunk banda háborúk övezete és migráns gettók világa lenni.